Sziasztok! Üdvözöllek titeket! A mai videómban retro számítógépes témával foglalkozunk, és megint egy olyan számítógépet fogunk megnézni, ami elég nagy ritkaságnak számít Magyarországon. Ez megint egy magyar számítógép a 8 bites korszakból. Egy viszonylag kis példányszámban gyártott számítógépnek lesz a bemutatója. Ez a számítógép, amit itt most fogunk látni, ez egy újraépített gép lesz, ennek a számítógépnek az újraépített változata, és az a gép nem más, mint az úgynevezett Miki 80. Ugye itt gondolhatnánk a Mikit, hogy a Miki egérre gondolhatnánk, hát ez nem ebből a szóból ered, hanem a MicroKey vállalatnak, vagy a MicroKey Kft-nek, nem tudom pontosan mi volt a szervezetnek a neve, az elnevezéséből adódik az a név. Hát a 80 az meg valószínűleg valamilyen magára a processzorra utalt, ugye az E80-as processzor van ebbe a gépbe. Ugye ezt a gépet nevezik a Primónak az elődjének is, hiszen ugyanabban a Sár és Sáp MGTS-ben gyártották ezeket a gépeket, és ahol a Primók készültek később. Azonban, hogyha az ember ezt jobban átvizsgálja, ezt a számítógépet, magát a hardware felépítését, akkor igazából azt fogja tapasztalni, hogy a Primóhoz nem túl sok köze van hardware felépítésben, tulajdonképpen szinte csak annyi, hogy ugyanolyan az E80-as processzor hajtja, illetve maga a megjelenítés módja valamilyen szinten, tehát például annyiban, hogy fekete-fehér. De például ugye a Primónak grafikus képernyője volt, ő neki karakteres képernyője van. Magáról a gépről egy pár fotót azt lehet találni az interneten, nagyon-nagyon kevés példányszámban gyártották ezeket a gépeket. Igazából azt is el kell mondjam, hogy magának a gépnek a teljesítménye, meg a felépítése is, én azt mondom, hogy éppen talán az X81-et picit túllépte, de igazából nagyon elmaradt már az akkori kornak a színvonalától is, ez az én meglátásom. Igazából, ha megnéznénk, akkor ez valahol a Homelab sorozatba illeszkedne bele, olyannyira, hogy a basic-je az egyébként a Homelabból származik, és a Homelabnak a basic-ét futtatja maga a számítógép. Igazából, amit tudni kell róla, az annyi, hogy Z80-as processzor hajtja magát a gépet, illetve alapkiépítésben 4-8 KB memóriát tartalmaz, illetve 8-16 KB romot, és tulajdonképpen van neki egy 2 KB-os videómemóriája, egy karaktergenerátor EPROM-ja, és tulajdonképpen ennyi maga az egész számítógép. Elméletileg létezett hozzá külső memóriabővítő, illetve floppy meghajtó is. De sajnos nagyon-nagyon kevés dokumentáció maradt fel róla. Volt itt pár kolléga, aki nagyon sokat tudott ebben nekem segíteni, és tulajdonképpen az ötlet is tőlük származott, meg sok segítségben nyomtatott áramkörű lapot is az egyik Németországban lakó kollégától kaptam. Nagyon szépen köszönöm itt is neki a videóba, hogy ezzel is segítette azt, hogy ez a számítógép meg tudjon épülni. Hát nézzük meg közelebbről, hogy hogyan is néz ki. Hát ugye így néz ki maga az alaplap. Alapvetően láthatjuk, hogy ugye itt helyezkedik el rajta a processzor, itt a két ROM, ugye itt vannak a memóriaicék, ugye itt 8 darab memória foglalatot láthatunk. Ugye ezen a részen helyezkedik fel, itt van felül a karaktergenerátor EPROM, itt a videó memória, ugye alul itt a logikai áramkörök, ugye magát a videó áramköröket testesítik meg, illetve itt még egy-két buszáramkör található rajta. Tulajdonképpen ilyen szemszögből nagyon egyszerű magának a gépnek a felépítése. A megépítésével kapcsolatban a nehézséget igazából az okozza, hogy a dokumentációk, amik fölmaradtak róla, is hát azt kell, hogy mondjam, hogy azért hiányosak. Tehát ugye nem maradt fel róla olyan eredeti dokumentáció, amire lehetne támaszkodni, hanem nagyon sok ilyen nyomtatott áramkörű labból visszafejtett dolgok, kézzel rajzolt kapcsolási rajzokból, és ugye nyilvánvalóan ezekben azért akarva-akaratlanul az ember hibát ejt, és ugye emiatt utólag ezeket elég nehéz korrigálni. De szerencsére sikerült. Ugye most ebben a videóban meg fogjátok látni, hogy hogyan szerelődött össze maga ez az alaplap, illetve van még egy másik rész, ami a videóban látható lesz, az pedig magának a számítógépnek a memória engedélyező promjának az égetése, hogy hogyan is történik. Mielőtt megnéznénk ezt a dolgot, hogy hogyan működik, nézzétek meg, hogy hogyan szereltem össze az alaplapot, illetve hogyan lett beégetve maga a prom. Ugye, mint látjátok, ez az alaplap teljesen
alkatrész nélküli, tehát ugye ez maga csak egy alaplap, ez egy reprodukció, az eredeti alaplapoknak a replikájának tekinthető maga ez az alaplap. A készítője azt mondta, hogy reméli, hogy most már nincsen rajta hiba, mert készültettek már, voltak rajta hibák, remélhetőleg most már ez hibátlan lesz, ez ki fog természetesen derülni. A dokumentációjáról annyit, hogy tehát például a homelabokhoz sincs túl sok dokumentáció, de ehhez képest az egy Kánaán, ami a homelabokhoz fellelhető. Hát ennek még a kapcsolási rajza is csak úgymond részletekben van meg, illetve rengeteg homályos pont van számomra, illetve volt. Most már azért tisztul a kép, hogy mi kell a promba, hogyan vagy a memóriacímzés, stb. Ebben nagyon sok segítséget kaptam. És tulajdonképpen most azt fogjuk ebben a videóban elkezdeni, hogy el fogom kezdeni ezt a Miki 80-as alaplapot összeépíteni, és megpróbáljuk életre kelteni ezt a Miki 80-as alaplapot. Amennyiben ez sikeres lesz, akkor utána bizonyára fogok készíteni hozzá egy billentyűzetet, illetve egy burkolatot, tehát próbálunk ebből egy Miki 80-as replikát, vagy ha nem is teljes replikát, akkor valamilyen teljesen az eredetire hasonlító számítógépet produkálni. Azért mondom azt, hogy nem teljesen biztos, hogy replikát, mert bizonyos dolgokhoz nem biztos, hogy sikerül majd hozzájutnom, ilyen például a billentyűzet, tehát nem biztos, hogy tudok olyan nyomógombokat szerezni hozzá, mint amilyen az eredeti gépekben volt, mivel ugyan lehet kapni, de rendkívül drága, és azért az anyagi kereteim nekem szűkösek, tehát azért az nem úgy megy, hogy én csak beleöntöm egy vagon pénzt, tehát majd meglátjuk. Próbálok egy olyan billentyűzetet majd esetleg összehozni hozzá, hogyha jó lesz maga az alaplap, ami azért nagyban hasonlít az eredetihez, és majd a burkolatot is meglátjuk, hogy sikerül-e lehajtatnom, vagy sikerül-e alumínium lemezből elkészítetni a burkolatot. Ha nem, akkor megmaradok a 3D nyomtatott burkolatnál, kialakítjuk azt a formát, és annyi, hogy nem alumíniumból lesz, hanem műanyagból, de maga a gép az funkcionalitásban azt fogja tudni, mint az eredeti Miki 80.
És akkor most a Miki 80-as projektemhez kapcsolódóan szükségem lett egy promnak a beégetésére, és ezt fogjuk megnézni, hogy egy általam készített prom égetővel, illetve szoftverrel hogyan is lehet ezt a promot beégetni. Ugye ezek a promok, ilyen icipicik és icék, hát ez volt kisebb-nagyobb változatban is, ilyen pici iciről van szó, ugye azt kell tudni róluk, hogy ez ugye egy programozható memória, egy ROM, amit viszont egyetlen egyszer lehet beégetni, és amit beégettünk, az örökre benne marad. Tehát, hogyha az égetést elrontod, vagy valami nem sikerül az égetés közben, akkor ez mehet úgymond a szemétbe, vagy a kukába, mert ez utána használhatatlan, tehát ezt nem lehet utána újraírni. Ugye ilyen integrált áramkörök voltak a régi számítógépeknek, úgymond mondhatnánk a régi gépeknek a BIOS-ának, ugye az alapszoftvert ilyen romokban tárolták, ugye csak azokat gyárilag égették be. Ezeket a prom IC-ket tulajdonképpen ezekben például a Homelabba, Miki 80-ba, de például ilyen prom IC van, például az Apple 1-esnek a romját is ilyen prom IC-kbe tárolták, csak nem ugyanebben a típusban. Ugye ezeknél a gépeknél, például a Homelabnál és meg a Miki 80-nál is ugye logikai IC-ként használják ezeket. Ugye későbbiekben ezek az IC-k lettek, vagy ezeknek az IC-knek a helyére, vagy ugyanilyen funkciót betöltő integrált áramkörök lettek az úgynevezett PLA-k, amik szintén nem programozhatóak. Ugye nyilván mostanában is van újabb gépekben is vannak PLA-k, van ahol lehet is ugye ezeket programozni, hát ugye most már más néven is nevezik ezeket, de tulajdonképpen programozható logikai áramkörök. Ugye itt egy olyan megoldással oldották meg, ugye, hogy megvannak a címvonalak, meg megvannak az adatvonalak, és hogyha a címvonalon megfelelő címzés érkezik, akkor annak megfelelően ugye az adatvonalon egy megfelelő adat jelenik meg, és ugye ezek ugye logikai szintekkel dolgozik, és ugye ezt használták föl például ezekben a gépekben memória címzésnek a beállításához. És ugye ezt fel lehetett programozni, és lehetett módosítani éppen aktuálisan, hogy a gépen milyen memória konfigurációba rakták össze a gépet, és ennek megfelelően lehetett ugye újabb promot égetni. Ugye manapság ugye az a baj, hogy ugye léteznek prom égetők, csak ugye jellemzően az egyszerűbb EPROM égetők, meg egyszerű programozók nem képesek már ezeket a promokat programozni, amik képesek viszont rendkívül drágák, és nehezen lehet ezekhez hozzájutni. Ugye van olyan megoldás is egyébként, hogy ezt kézzel be lehet égetni, mondjuk ezt még, például ezt az integrált áramkört, ez a 74S188-asnak a modern, de megfelelője, pontosan ilyen, mindjárt megmondom a típusát is ennek, ezt még lehet kapni, ezt a promot, ugye ez egy TBP 18SH030N típusú prom. Ugye ezt tudni kell róla, hogy ez egy 8 bites prom, tehát ugye 8 bites 8 bites adatvonala van, és 5 címvonala van, és 32 byte-ot tud tárolni maga ez a prom. És ugye ezt fogjuk most mi beégetni. Ugye ezt még akár kézzel is be lehetne égetni egyébként, ilyen egyesével megvan tulajdonképpen a szekvencia, hogy hogyan kell beégetni, de van erre készítve egy programozó. És akkor ezt fogjuk most itt megnézni, hogy hogyan is néz ez a dolog ki. Ugye maga a programozó az ugye itt van, itt leledzik, hát látszik, hogy egy ilyen lyukpanelem van összerakva, egy Arduino mega van ugye alárakva, és ugye ezzel lehet magát a dolgot programozni. Ugye itt van benne a foglalat, látszanak itt különböző ledek, és akkor ezzel tudjuk beégetni magát a dolgot. Ugye az egész művelethez a következőre van nekünk szükségünk, és nézzük, hogy hogyan is fog ez kinézni ez a dolog. Kicsit rá közelítek így a dologra, és akkor fogjuk talán látni. Ugye magát az integrált áramkört be kell nekem helyezni magába az égetőnek a foglalatába. Ugye ott van a foglalat, meg van jelölve, hogy melyik a pozíció. Behelyezem ide az integrált áramkört ennek a foglalatába, majd ezt az egészet rákötöm magára a számítógépre, mégpedig úgy, hogy adok neki itt egy USB-t, illetve adok neki egy tápvonalat. Ugye ezek után a következő lesz a teendőm, ugye a számítógépen fogok dolgozni, ugye ez össze van kötve a számítógépen. A számítógépen nekem nyitni kell egy terminált, például egy puttyot. Nem tudom most pontosan, hogy ezen a gépen van-e. Ez ugye egy Windows XP fut maga ezen a gépen. Elméletileg, ha minden igaz, talán lenni kéne rajta, de nem vagyok benne biztos, hogy van. De van rajta egy putty, így van.
ugye egy soros terminált fogok rajta nyitni, azt mondom, hogy idébb hozom a kamerát, hogy lássátok, hogy mi történik. Ugye egy soros terminált fogok rajta nyitni, azt mondom, hogy seriál, ugye meg kell néznem, hogy melyik soros porton kommunikál, azt ugye a saját gép tulajdonságok, eszközkezelő, ugye hardware és eszközkezelőben meg tudom nézni. A kommunikációs portom nekem per pillanat ugye a 8-as. Olyan jó, hogy ilyen távolságról szemüveggel jó meg egyébként, és így van 8-as. Tehát 8-as kommunikációs port. Tehát beírom ide neki, hogy COM8. Majd azt mondom, hogy Open. És látjuk, bejelentkezett nekem a PROM programozó, tehát bejelentkezett ez a kis eszköz. Megpróbálok majd ide egy kicsit ránagyítani, hogy jobban lehessen látni, hogy el lehessen magát ezt a dolgot olvasni. Majd így nagyítok a képernyőn. És akkor nézzük meg, hogy hogyan is zajlik maga a programozás. Van neki egy olyan menü, nyomok egy M betűt, és kijön egy menü. Ugye a menüben itt látszik, hogy ki lehet választani a különböző romokat, meg különböző tartalmakat. Ugye azt látjuk benne, hogy van egy rom kiválasztás. Ugye választunk ki egy romot, ugye azt mondom, hogy 1-es gomb. És ugye látjuk, hogy van háromféle Homalab rom benne, illetve egy darab Mickey 80-as rom. Ugye ez úgy néz ki, hogy most ez a 4 darab van benne, ugye ezt be nem lehet külön kívülről föltölteni romokat, hanem magában a firmware-ben bele kell rögzíteni. Nem túl bonyolult egyébként a dolog. Valószínűleg lesznek egy olyan módozata majd csinálva a szoftvernek, hogy legyenek üres helyek benne, és akkor ki lehet választani éppen melyik üres helyen akarok dolgozni, vagy melyik üres helyen lévő romot akarom betölteni. Ugye nekem a Mickey 80-as rom kell, tehát kiválasztom a 4-eset, ki is írja Mickey 80 címrom kiválasztva. Nyomok újra egy M betűt, memória, aktuális rom 4-es. Van egy rom CRC, egy ellenőrző összeg. Nézzük meg, hogy mi van magába a bufferbe. Ugye 4-essel tudom a buffert kilistáztatni. Ugye PROM buffer teljesen üres, a ROM buffer pedig gyakorlatilag benne van ugye a ROM, tehát ezt láthatom is a ROM tartalmat. Ugye nagyon egyszerű, most per pillanat ugye ki lehetne a PROM-ot olvastatni a 3-assal, ugye olvastassuk ki a PROM-ot, kiolvasta a PROM-ot, szintén azt mondjuk, hogy nyomunk neki egy 4-est, és látjuk, hogy maga a PROM teljesen üres, a ROM buffer megvan. És akkor programozzuk föl ezt a dolgot, ugye az van a programozás, az 5-ös gomb, azt mondom, hogy 5-ös. Ugye itt lehet egy olyat, hogy különböző időzítések vannak, különböző promokhoz. Én általában a normát szoktam, tehát normál 1 millisekundumos programozással általában jó szokott lenni, tehát azt mondom, hogy 2-es. Biztosan megkezdjük a prom írási műveletét. Ugye megkérdezi, mert ez visszavonhatatlan művelet, igen. És tulajdonképpen elkezdődött a promnak az égetése. Itt ezt fogjuk látni, hogy megy végig az összes címvonal, a kék LED villogása jelzi az égetési műveletet. Ugye látszik, végigér mindjárt rövidesen az egész. Ugye ilyenkor a prom maga melegszik is egyébként, ez rövidesen befejezi az írást. Így. És akkor gyakorlatilag itt megkapjuk az eredményt. Azt mondja, hogy égetés, megvan a státusz, és akkor nézzük meg, hogy rendben van-e. Ugye menüvel megnyitom, és akkor van egy olyan ellenőrzés. Azt mondom, hogy 6-os gomb. Azt mondja, az ellenőrzés sikeres, nincs eltérés az ellenőrzés során, tehát ez azt jelenti, hogy az égetés rendben van. Hát olvassuk ki a prom kiolvasását, ugye 3-assal ki tudjuk olvasni, majd a 4-essel írjuk ki a buffert, és akkor most már azt látjuk, hogy egyezni kell magának a prom buffernek, meg a rom buffernek. Ha ez egyezik, meg ugye ez maga azt mondta a program is, hogy egyezik, akkor rendben van, megírta magát a promot. Tehát ez körülbelül ennyi lenne, nem egy bonyolult dolog, ugye ez egy ilyen soros terminállal keresztül megy, nem akartam én itt ilyen extra dolgokat csinálni, azt hiszem, hogy ez így teljesen jó használható. Persze fölmerülhetne a dolog, hogy hát miért nem lehet úgy, hogy mondjuk SD kártyáról, vagy USB-ről, vagy külső fájlból beolvassa ugye a fájlt, amit beszeretnénk égetni. Igen, lehetne bonyolítani, de az az igazság, hogy itt ezeknek a promoknak a beégetése ilyen 1-2 gépről van szó tulajdonképpen, illetve 1-2 ROM tartalomról, amit azt gondolom, hogy magában a firmware-ben is el lehet helyezni, és nem kell bonyolítani magát a szoftvert, ami ezt kezeli.
Persze a szoftvernek egyébként van még számos funkciója, hogyha megnézzünk, ide ráközelítek még, ezt még lehet látni a menüben, van még itt számos funkciója. Van neki olyan, hogy ugye ki tudja üríteni például a buffert. Tehát ugye 2-essel kiüríti a buffert, M-et megnyomom, ugye 4-essel listázom, akkor a prom buffer üres lesz. Nézzük meg, hogy ha kiolvastatom ugye a promot, akkor mi lesz belőle a prom kiolvasás a bufferbe. 3-as, 4-essel kilistázza, ugye kiolvasta, tehát biztos, hogy jó. Aztán van olyan, hogy ellenőrzés, ugye az ellenőrzéssel összehasonlítja a romot meg a promot, ugye ezt néztük az elején. Igen, vissza lehet vonni természetesen, hanem azt mondani, hogy a 6-ost akartam nyomni, és ugye az ellenőrzés sikeres, nincs eltérés az ellenőrzés során. Aztán van olyan is, hogy hiba buffer kilistázása. A hiba buffer azt mutatná meg nekünk itt, hogy megmutatná, hogy melyik bitnél van hiba. Ugye, ha ez végi pontok szerepelnek, akkor az azt jelenti, hogy ugye itt végi pontok vannak, ugye az azt jelenti, hogy nincs benne hiba. Aztán van olyan, hogy javítóírás, meg hibás címek és tartalmuk. Ugye a 9-essel lehetne a hibás címeket kiolvasni és tartalmukat. A hibás címekre azt mondaná, hogy kiolvasná, hogy melyik az a bináris cím, ami problémát jelent, és igazából ide nekünk alulra kilistázná. Ugye nem kell megérni, hogy listát írt, ugye ez a fejléc. Ugye itt alá egy listába kilistázná, hogy melyik az a rész, amelyik az a cím, ami hibás. Ez azért érdekes ez a dolog, mert volt olyan promom, nem ebbe a 78S188-ba, hanem volt olyan promom, ami azt hiszem 74-es, 287-es, vagy valami ilyesmi promról volt szó, ahol ugyanezzel az égetővel, illetve majdnem ugyanennek ezzel a szoftverrel egyszerűen nem tudtam a promot beégetni. Akárhogy próbáltam, mindig volt egy pár bit, 2-3 bit, ami hibás maradt. És csak bitek. És valamiért nem tudom megmondani, de valószínűleg az lehetett abban egyébként, hogy nagyon régiek voltak már a promok. És akárhogy akartam, az bárbit mindig hibás maradt, és ott az a megoldás született, hogy készült egy kézi égető, és azzal a kézi égetővel azt a pár bitet viszont be lehetett égetni. Tehát ugye kézi égetővel manuálisan azt a pár hibás bitet be lehetett égetni, és akkor jó volt maga a prom. És ugye ez arra volt nagyon jó, hogy itt nekünk segítséget mutatott, hogy pontosan mi a hiba, vagy melyik bitet kell nekünk beégetni. Aztán van még egy olyan menüpontja, azt már nem tudom nektek megmutatni, a javító írás, hogyha az írás után hibába fut, és azt mondja, hogy nem lett teljesen jó az írás, tehát van benne hiba, akkor van olyan lehetőség, hogy hibajavítás, és akkor ilyenkor azokat a biteket, amik hibásak lettek, azokat újra megpróbálja beégetni, és itt ezt lehet egy szekvencia alapján is, tehát lehet azt, hogy egyre jobban növeli az időzítést. Ugye ezt tudni kell, hogy ezek ilyen biztosíték promok, tehát ilyen tulajdonképpen olyan, mintha kiégne benne valami az adott bitnél, és ugye ezeknek a kiégetéséhez megfelelő impulzusra van szükség, hogy ez a kiégés megtörténjen, és ugye ezt ilyenkor lehet neki növelni az impulzust. Ugye írás közben azért nem szabad, mert egyébként pontosan emiatt jelentősen melegszik a prom. Tehát ugye a promnak a melegedése azért az tapasztalható ilyen esetben. Na, körülbelül ennyi, és akkor látjuk, hát ezek után már semmi más dolgom nincs, ugye lekapcsolom a számítógépről, majd kiveszem a promot belőle, és ezzel elkészült maga az a prom, amit én szerettem volna beégetni azzal a tartalommal, és tulajdonképpen ennyi volt maga a beégetés ennek az integrált áramkörnek. Ez innentől kezdve most már egy adott célt szolgál. És akkor körülbelül ennyi volt, és akkor most folytatom magát a Miki 80-nak az építését. És mint láttátok, ugye így készült maga a számítógépnek az alaplapja, illetve magának a promnak a beégítése is így történt. És akkor most ígéretemhez szívent azért nézzük meg, hogy hogyan is sikerült magát az alaplapot, vagy hogyan is működik maga ez az alaplap. Sajnos a közbenső részekről, arról a nagyon hosszú ideig tartó hibakeresésről, az egy-két hibáról, ami volt még az alaplapon, arról nem készültek fölvételek, mert ezek ilyen, mikor éppen olyan időm volt, akkor csináltam, és ugye eléggé a vége nem volt belátható, elég nagy küzdelem volt. Hát nézzük meg, hogy hogyan is működik ez a dolog. Ugye alapvetően szükségünk van nekünk egy videó csatlakozóra, ugye itt rá fogom kötni magára a tévémre. Ugye itt van egy videó csatlakozó az alaplapon, erre rácsatlakoztatom magát az alaplapot,
illetve szükségem van, itt van a távcsatlakozója az alaplapnak, szükségem van az alaplapon, ugye, hogyha megnézzük, egy 5 voltra, ugye stabil 5 volt, ugye az alaplapon nincs külön tápegység, úgyhogy ezt majd meg kell nekem külön oldani, és akkor nézzük is meg, ha el fogom indítani, ha minden jól megy, magán a készüléken be fog jelentkezni maga a számítógép, ugye ide kapcsolok neki egy testpontot, és akkor nézzük magát a képernyőt is közben, mert érdekesebb lehet, és adok neki 5 voltot, és akkor így a gépnek el kell indulnia. És mint láttuk, nagyon szépen elindul maga a számítógép. Ugye bejelentkezik Miki 80B, tulajdonképpen 7667 byte van szabadon, Homela Basic Rev 1.2-es verzió, és ugye az OK jel megjelenik, és a kurzor. Ugye itt a kurzor nem villog, csak egy ilyen nagy téglalap formájában jelenik meg. Per pillanat egy ennyit tudunk nézni, ha betűket szeretnénk írni, akkor itt a billentyű csatlakozó most egy csipes segítségével összezárok egy-két pontot, és akkor így látjuk, hogy tudunk betűket írkálni. Ezt nagyon nem fogom erőltetni, mert ugye látszik, hogy írkálja a betűket, de ugye ez most még eléggé problémás ennek a bemutatása. Ugye per pillanat a projekt itt áll, most billentyűzet készül magához a számítógéphez, illetve burkolat. Eredetileg ezeken a számítógépekhez alumíniumból volt maga a burkolat. Hát én is gondolkoztam rajta, hogy legyártom alumíniumból ezt a burkolatot, volt is ilyen ötletem, aztán elvetettem ezt az ötletet. Igaz, hogy jobban igazodna, meg jobban azonosul, jobban hozná az eredeti kinézetet azzal, hogy alumíniumból csinálnám. Lehet, hogyha valamikor úgy hozza a sors, akkor esetleg fog is hozzá készülni, nem tudom. A gond igazából abból ered, hogy kellene hozzá 3 mm-es, illetve 1,5 mm-es alumínium lemez, nem túl nagy darab. Sajnos az igazság, hogy én, ahogy utána jártam, csak négyzetméteres darabokba lehet vásárolni, nem is olcsón, és igazából én nem szeretnék azért megvenni egy csomó alumínium lemezt, hogy most ezt az egy dobozt én lehajtsam belőle. Úgyhogy sajnos ez emiatt bizonyára nem alumíniumból fog készülni. Per pillanat úgy gondoltam, hogy ugyanúgy, mint az eddig a Homelabokhoz, meg egyéb gépekhez is, ugye 3D nyomtatóval fogok az eredeti doboznak a méretével, a kinézetével, a formájával, mindennel megegyező dobozt nyomtatni. Annyi, hogy nem alumíniumból lesz, hanem műanyagból lesz maga a doboz, de kinézetre megpróbálom úgy csinálni, hogy hozza az eredeti formát. Ugye másik sarkalatos pont, ugye a billentyűzet, azért nem is tudok most még gépelni semmit, mert szükség lenne hozzá egy billentyűzetre. Ugye eredetileg ezeken a gépeken, mint a Homelab 4-en is, például a TKI által gyártott, ez Rafi licensz által gyártott hal elektronikus, hal kapcsolós vagy mechanikus kapcsolós nyomógombokból álló billentyűzetet építettek össze. Na most ezzel megint az a probléma, hogy nagyon nehéz ezekhez a nyomógombokhoz hozzájutni, rendkívül drága is ez a nyomógomb, úgyhogy egyenlőre próbáltam alternatívát keresni, nem mondom, hogy nem találtam, de ez sem olcsó. Úgyhogy egyenlőre úgy döntöttem, hogy úgyis műanyagból készül a doboz, akkor most már annyira nem lesz probléma, hogy a billentyűzet is nem teljesen olyan lesz, mint az eredeti, és egyenlőre úgy fog kinézni a dolog, hogy hasonlóan, mint ahogy itt ez a Homela billentyűzet van, ugye ez a vékony felül fólia és mikrokapcsolókkal szerelt billentyűzet, amik egyébként nagyon jól teszik a dolgokat. Hasonló billentyűzetet fog kapni. Sajnos attól, hogy függően, hogy Homelab Basic van benne, a billentyűzet nem illeszkedik, tehát a billentyűzet mátrixa teljesen más ennek a gépnek. Ugye a billentyűzetnek itt készül, ugye már itt van egy fólia, és van egy távtartó, illetve ki van nyomtatva már maga a fóliának a tasztatúrája. Ugye ezzel a fólia tasztatúrával viszont méretre, kinézetre próbálom hozni azt, ami az eredeti TKI billentyűk voltak, és ugye ugyanaz a méretű billentyűzet lesz itt magán a számítógépen, tehát valami ilyesmi formában fog majd ez kinézni egy szép fekete dobozban. Ugye ez lesz alatta, és körülbelül egy ilyen 4-5 mm vastag billentyűzetről lesz itt szó. Ugye a billentyűzet is teljesen házilag fog készülni, tehát ez azt jelenti, hogy ugye a fólia az ugye nyilván házilag van, ez egy 3D nyomtatott távtartó. Itt van már egy lézernyomtatóval nyomtatott fólia mintázat. Per pillanat egy oldalas panelra fog készülni, mivel per pillanat egy oldalas nyáklemezen van itthon csak. Emiatt lesz a panelnak a hátulján egy pár darab átkötés, de igazából ez funkcionalitásban nem fog semmilyen gondot okozni.
Természetesen le lehetne a nyomtatott áramkörülapot is gyártatni, hát nálunk nagyon drágán, nagyon borsos áron, Kínában viszonylag olcsóban le tudnám gyártatni, de az az igazság, hogy ez most nagyon úgy fest az a gép, hogy ebből egy darab fog ugye készülni saját célból, és ugye emiatt az egy darabos kivitel miatt nem szeretnék itt 5 darab billentyűzet panelt legyártatni, arról nem is beszélve, hogy ez még nem feltétlenül biztos, hogy teljesen jó is ez a billentyűzet mátrix, hiszen a billentyűzet mátrixnak sincs meg az eredeti dokumentációja, tehát azt is úgy próbáltam meg visszafejteni, tehát még itt lehet, hogy a billentyűzet nem is lesz teljesen tökéletes, emiatt nyilván nem gyártatok, tehát ez egy próbaverzió lesz. És körülbelül ennyi. A következő részben itt ez a videó itt véget fog érni. A következő részben szerintem már az lesz, hogy ezt a gépet megpróbálom majd valamilyen úton, módon összeépíteni. Esetleg a billentyűzet összeépítéséről is lehet, hogy lesz szó, elnézést, bemutató, habár ez teljesen ugyanúgy működik, mint a Homelab, és a Homelab billentyűzet készítéséről már volt fent videóm. És akkor ezt a videót én itt bezárom, és majd fog következni a következő rész ebből a Miki 80-ból, és hát remélem, hogy rövidesen kész lesz ez a kis számítógép. Addig elköszönök tőletek, sziasztok!